Sziasztok! Halihó! Ez itt a piaci elemzés sorozatunk utolsó és egyben befejező része, ami igazából egy kicsit rendhagyó is lesz, mert nem piaci elemzést fogunk végezni, elvégre egy olyan témát hozunk fel, amiből olyan nagy tapasztalatokkal nem rendelkezhetünk még, lévén, hogy csak tavaly vágtunk ebbe a témába bele, de azért egy ilyen kis kitekintést, egy kis ajánlást, egy kis általunk felépített stratégiát mégis be tudunk mutatni számotokra. Igen, logikailag jól kapcsolódik a sorozatunkhoz, ezért döntöttünk úgy, hogy a piaci elemzés témaköréhez kapcsoljuk hozzá. De amit inkább szeretnénk bemutatni, az az, hogy egyrészt mi miért hiszünk az okos otthonok robbanásába, miért gondoljuk azt, hogy a partnereinknek is hinni kell ebbe a történetbe, és hát majd tisztázzuk azt is, hogy éppen most jelenleg a mi olvasatunkban hogy áll ez az egész, illetve az Access Pointon belül hogy áll az okos otthon termékkínálat fejlesztése. Így. Vágjunk bele? Szóval mi miért kezdtünk bele? Több okból adódóan. Egyrészt ugye évekre visszamenőleg a konferenciákra, amikre jártunk, ugye a networking kapcsán, tehát az IP networking kapcsán, minden harmadik, ötödik előadás vagy az 5G-ről szólt, vagy pedig az okos otthon IoT, vagy automatizálás, robbanásszerű fejlődéséről. Értelemszerűen ennek vannak egyenesági kapcsolatai a Wi-Fi-vel, amivel ugye régóta foglalkozunk. Meg a vezetékes hálózatokkal. A vezetékes hálózatokkal is. Tehát ebből adódóan a konferenciákon mindig feltűnt egy olyan speaker, aki azt mondta, hogy hát itt elképesztő mennyiségű IoT eszköz fogja ellepni az otthonainkat, amiből adódóan nekünk, mint hálózati szakembereknek felkészülve kell ezt fogadni, megfelelő Wi-Fi hálózattal, megfelelő háttérinfrastruktúrával, stb. Sőt, hát már egyébként a hálózatok részeként hivatkoztak nagyon sokszor a végberendezésekre. Legyen az egy szenzor, legyen az valamilyen központ, de még akár egy robotporszívó is, hogyha van benne valamilyen kommunikációs felület, amin keresztül tud csatlakozni pontosan egy rendszerhez. Most ebből ez volt az egyik ok, a másik az volt, hogy én személy szerint belemásztam ebbe az okos otthon témába elég mélyen. Persze ennek csak az egyik aspektusát, a vezeték nélküli, hát ugye a Wi-Fi-s vonalról érkezve engem inkább a vezeték nélküli része érdekelt, és 2019 év végén az Access Point Kft. Egyik menedzsment megbeszélésén az a döntés született, hogy hát akkor ezt aknázzuk ki, üzletileg is ezt a fajta érdeklődést és esetlegesen tudást, és akkor belekezdtünk a okos otthon üzletág kiépítésébe. És akkor egyébként itt még egy dolog megjelent, tehát azon kívül, hogy a konferenciákon évek óta ezt hallgatjuk, mindenképpen bele kell fogni, óriási nagy durranás, óriási nagy robbanás. Én hozzátenném, hogy számtalan olyan kiállítás volt, amit látogattunk, és egyre nagyobb helyet kapott fizikailag az okos otthon gyártóknak a területe, és évről évre egyre több ilyen gyártó képviseltette magát, és a gyártók is egyre több termékkel jelentkeztek. A másik pedig az volt, hogy elkezdtek megjelenni nálunk okos otthon telepítésben már valamilyen módon jártas cégek. Ugye, ahogy a Gergő említette, hogy mindennek az alapját a hálózatok adják, nincs ez másképp egy házban. És mivel mi meg hálózati infrastruktúra disztribúcióval foglalkoztak, megkerestek minket hálózati eszközigényekkel, de akkor, mikor elkezdtünk velük beszélgetni, vagy hát a kereskedők elkezdtek velük beszélgetni, akkor kiderült, hogy hát ők bizony egyébként azért keresik mindezt, mert hogy okos otthont akarnak fejleszteni, és akkor egyre több ilyen feedback is jött hozzánk, ami megint ugyanabban az irányba mutatott, hogy el kell kezdenünk ezzel foglalkozni. Így. Úgyhogy... De az egy dolog, hogy mi miért kezdtünk bele, az egy másik kérdés, hogy a meglévő és jövőbeli ügyfeleinknek miért érdemes ezzel foglalkozni. Igen, viszont itt akkor bontsuk, hát nem is csak ketté, hanem több részre az ügyfélkörünket. Ugye egyrészt emlékezzünk meg az internetszolgáltatókról, például egy mostani internetszolgáltató, bármikor internetszolgáltatónak milyen előnye származhat abból, hogy elkezd okos otthont telepíteni. Azzal a fajta szakmai tudásával, amivel rendelkezik, annak egyfajta kiterjesztése után, tehát itt az okos otthonokra gondolok, az tehát, hogy már van egy alapvető tudása a networking oldalról, és akkor ezt viszonylag kis energiabefektetéssel tudja tovább örökíteni okos otthon telepítőként. Tulajdonképpen igen, tehát ugye a hálózati rész az persze különbözik a megszokottól, de alapvetően ez is csak egy vezeték nélküli átvitel, itt is arról van vagy szó, vezetékes. Vagy vezetékes, és itt is arról van szó, hogy egy viszonylag nagy ügyfélkör kiszolgálása zajlik az internetszolgáltató által, akkor itt tulajdonképpen csak egy újabb
termék kerülhet be ezekbe a háztartásokba azáltal, hogy egy ajánlatot tesznek le. Ez egyébként nyugaton nagyon nagy sikernek örvend. Pont most értesültem róla, hogy Nagy-Britanniában konkrétan gázszolgáltató csapott bele a smart home businessbe, és telepíti az okos mérői mellett már a világítás, a riasztórendszer és egyéb, a Hive egyébként, ha valaki utána akar nézni, komplett okos otthon portfólióval operál ez a gázszolgáltató. Hát ha a gázszolgáltatók belemennek ebbe, akkor egy internetszolgáltató nem menne, tehát szerintem ez egyenes irány lehet. Szóval, hogyha már benn van a háztartásban, akkor jól értem ez a koncepció, és van egy bizalmi kapcsolat az ügyféllel. Ráadásul ugye, mint internetszolgáltató, akkor az informatikai szaktudással azonosítja a szolgáltatóját, ami meg alapvető az okos otthon témakörben is. Ha a bizalom megvan az ügyfél Ne felől. hagyja ki azt az ittszert a szolgáltató, mert hogy a lakosság részéről számtalan felmérés, és mondom az elmúlt évek tapasztalata azt mutatja, hogy egyre inkább fokozódik az érdeklődés. És egyre jobban elterjed az a nézet, hogy az okos otthon az nem egy luxus, nem egy megfizethetetlen, drága látszat megoldás, és csak kényelemről szól, mert igenis vannak olyan olvasatai az okos otthonnak, ami energiatakarékosságról szól, valamint ezen keresztül tulajdonképpen költséghatékonyságról, és ha valami költséghatékony, sokkal gyorsabban terjed el, mintha csak komfortot hozna az otthonunkba. Így van, úgyhogy ne hagyja ki azt az ittszert semmelyik szolgáltató, hogyha már van egy ilyen bizalmi kapcsolat az ügyfelével, hogy kínál neki okos otthon megoldásokat, mert azt látjuk, hogyha ő nem, akkor valaki biztosan telepíteni fogja ezeket a rendszereket, és egyre nagyobb penetráció lesz ilyen tekintetben jellemző a lakosságra. De ezen kívül, tehát az internet szolgáltatókon túlmenően milyen ügyfeleinknek ajánljuk meg? Hát például a rendszerintegrátoroknak, de azon belül is azoknak a rendszerintegrátoroknak, akik valamilyen módon direktben kapcsolódnak a lakossággal. Mert hogy van ilyen. Igen, tehát ilyenek lehetnek biztonságtechnikai telepítők, tőlünk viszik a kábelezést a riasztórendszereikhez, a kamerarendszereikhez. Hát vagy egyébként bármilyen más hálózati alapelemet, mert hogy most már annyira IP-n kommunikál egy csomó minden. Így van. Switching, routing, Wi-Fi ugyanúgy otthonokban is szükséges. Azok a rendszerintegrátorok, akik a végfelhasználókkal közvetlen kapcsolatban vannak, azoknak kifejezetten egyszerű így termékkínálatot és szolgáltatást kínálatot bővíteni, hogy az okos otthon felé mozdulnak el. De egyébként közben azon gondolkodom, hogy rendszerintegrátorok végzik sok esetben nagyobb beruházásoknál is a hálózatfejlesztés gyenge áru rendszerek tekintetében, tehát a riasztórendszereket, tűzbeléptetés, informatika természetesen. És ugye egy számos olyan új ingatlan beruházásról tudunk, ahol már eleve az egy ilyen key selling point, hogy nem csak egy lakást veszel, hanem egy okos otthont vásárolsz. Tehát a mostani új ilyen ingatlan kínálatban azt látom, hogy azért van valamilyen szenzor, ott csalogatónak berakva, van valamilyen érzékelő, van valami automatizmus, aztán gondolom, hogy ezt majd utána lehet még szofisztikálni, és akkor még tudsz a kínálatból ezt meg azt választani, de a lényeg az, hogy ezt valaki letelepíti nekik. Így van. Tehát itt is van egy kapcsolódási pontunk. Oké, rendszerintegrátorok. Azon túlmenően ki van még? Viszonteladók. Például. És akkor ebből mindenféle típusú viszonteladónk van. Egyrészt van az a típusú viszonteladó, aki direktben kapcsolódik a végfelhasználóhoz. Retailerek, e-tailerek, így van. És nem csak az a lényeg, hogy a lakosság irányába jelenik majd meg, illetve nem csak, hogy majd, hanem már jelenik meg most az igény, hanem számtalan olyan termék létezik egyébként a mi portfóliónkban is, ami tipikusan ilyen termék, polcra fölrakja az ember, erről majd mindjárt beszélni fogunk, vagy szeretném, hogyha beszélnénk egy kicsit átfogóban is, és akkor azt ott rendeli a webshopon, és viszi az ügyfél, aztán meg majd történik vele valami. Szóval, hogy ő nekik ez egy óriási lehetőség, és ott aztán tényleg nincs igazándiból azon kívül, hogy belistázza valaki különösebb dolga, mert hogyha a supportot nem nyújt mellé, akkor az a termék el fogja magát adni, pontosan azért, mert akkora igény kezd már mutatkozni rá. A másik fele meg esetleg azok a típusú viszonteladók, disztribútorok, akik meg bent vannak a retail áruházaknál, mint beszállító, és a retail áruházak polcaira fogja tudni hagyományos értelemben eljuttatni, mert ugyanúgy, ahogy az online kereslet nőni fog, ugyanúgy a retail áruházakba is be fog menni a végfelhasználó, az ugyanolyan igényeket fog támasztani. Szóval bármilyen módon is üzleteljen egy viszonteladónk, aki jellemzően ugye informatikai termékeket visz be vagy ad el direktbe valahova, ott a kínálatukban helye van ezeknek a termékeknek. Így van. Oké, a viszonteladókon túlmenően olyan ügyfeleknek is ajánljuk magunkat, akik még nem az ügyfeleink. Hát mindenféleképpen például a szakági kivitelezőknek. Így van. A smart home az rengeteg szakágat ölel föl, mint üzletág,
és ebből adódóan bárki, aki a hűtés-fűtés oldaláról érkezik, az árnyékolás technika, a villanyszerelés, a biztonságtechnika, és az ő megrendelőik okos irányban érdekeltek, tehát szeretnének ilyen dolgokat rendelni, azok is bátran fordulhatnak hozzánk, mi terméktámogatással, valamint műszaki támogatással is el fogjuk látni, valamint, nagyon fontos, viszont eladói árazással. Így tulajdonképpen bezárul a kép, az ügyfélkörünket teljes mértékben ki tudjuk szolgálni ezzel a termékportfólióval is. Illetve hát ugye akkor azonosítottuk azt is, hogy őnekik miért érdemes ebbe az egészbe belefutni, belefogni. Na de mivel szolgáljuk ki őket? Hát meg hogyan állt össze ez az egész történet? Ugye 2021-et írunk, 2020 év elejétől datálható az, hogy egyáltalán itt tényleg komolyan elkezdődött a termékfejlesztés, az alapoktól kezdve, tehát megértettük azt, hogy hogyan működik ez a piac, még egyszer rengeteget hallottunk róla az azt megelőző években. Jöttek ilyen igények, úgy döntöttünk 2020 januárjában, hogy felépítjük a termékkínálatot, és ezt Gergőnek köszönhetjük legfőképpen, mert hogy? Mert hogy elkezdtem ebbe belásni magamat, és 2 csoportra szedtem azokat a gyártókat, akiket érdemesnek tartottam arra, hogy behozzuk az országba. Az egyik csoportba azok tartoznak, amik közvetlenül a végfelhasználónak szánt termékek. Értem ez alatt, hogy nem igényel professzionális telepítést, nagyon egyszerű, intuitív kezelőfelületük van, applikáció alapokon működnek, könnyű a beüzemelésük. Ez kifejezetten, ezt nevezhetjük retail terméknek is, de igazániból... Ez szól akkor a viszonteladóinknak. Ez szól a viszonteladóinknak elsősorban, valamint az okos otthon telepítők azon rétegének, aki még valamit el szeretne adni esetleg az ügyfelének, tehát hogyha elvitt vagy leszállított egy okos otthon rendszert, és ott még el tud adni egy okos porszívót, akkor ám tegye. Ugyanígy vezeték nélküli kamerarendszert ugyanígy eladhat mellé, de olyan, mint az okos otthon telepítőket említettem, a professzionális termékek, tehát a professzionális telepítést igénylő termékek valamilyen szakági kivitelezőt igényelnek, ez a másik ága a termékportfóliónak. Én akkor felsorolnék pár márkát, hogy melyiket hova szánjuk. Először is az Anker, az egyik legfontosabb márkánk, ez már tavaly is egész jól teljesített. Bizony. Yufi, ha már itt tartunk, ugye Anker alatt. Yufi, ez robotporszívók, vezeték nélküli kamerarendszerek, értem ezzel alatt, hogy akkumulátoros és wifi-s megoldások. Meros, a Meros egy wifi alapú, nagyon könnyen beüzemelhető olyan termékportfólió, ami egyébként nagy jövő árazással is meg van áldva. Ez egy komplett ilyen világítás, légtisztítók jönnek, asztali lámpák, egyebek, okosizzók, Aquara. Na ez a termék, valamint az Inner, aki az okos világításokra szakosodott, az Aquara pedig komplett okos otthon megoldásokkal, tehát sensing és acting, tehát vezérlők és érzékelők világában is otthonosan mozog. Ez a 2 gyártó, ez már kifejezetten mindkét csoportba betehető, tehát a retail termékbe is, valamint a telepítői termékportfólióba. Szóval van olyan, a kínálatának van olyan része, amit majdnem, hogy magának föl tud szerelni otthon az ember, hogyha van egy pici műszaki affinitása, de hogyha valamilyen köztes szakembernek a munkáját igényli a beüzemelés, akkor oda is vannak. Ezek akkor bonyolultabb gondolom berendezései. Pontosan. Tehát az Aquara kifejezetten ilyen, vannak elemes szenzorai, és ehhez vannak olyan moduljai is, amit mondjuk be kell szerelni egy kapcsoló mögé, és az már ugye villanyszerelőt vagy szakértelmet igényel. Így érthető. Jó, telepítői oldalon pedig ott van az Atom. Az Atomnak az okos otthon központja a Humi, és itt tulajdonképpen már sokkal egyértelműbb az a termékstratégia, ami felépülőben van az Access Pointnál. Ez egy olyan okos otthon központ, ami rengeteg gyártó termékével képes kommunikálni, és összevonni ezeket egy irányítás alá, létrehozva ezzel az okos otthont, mint kívánt célt. A multi-vendor okos otthon, mint koncepció, ezzel a központtal megvalósítható, tehát nem kell hozzá kötnünk magunkat egy gyártóhoz, vagy egy nyílt platformot fejlesztő okos otthon szolgáltatóhoz, vagy bármilyen akár a Apple, Google, Amazon rendszerhez, hanem szépen szabadon válogathatjuk, hogy az egyik gyártónak a Z-Wave-es moduljai jók, a másik gyártónak a Zigbee-s moduljai olcsóbbak és jók, a harmadik gyártónak a Wi-Fi-s
légtisztítójuk, és az egészet tulajdonképpen össze lehet hangolni szépen egy irányítás alá. És egyébként erre is építettük fel a teljes termékkínálatunkat, hogy ne legyünk bezárva egy bizonyos keretrendszerbe, hanem hogy szépen olyan gyártókat szedjünk össze, amik egy ilyen például egy Humi központ közreműködése által jól együtt tudnak működni, és tényleg minden egyes gyártó, minden egyes termékéből a maximumot ki tudjuk hozni. Így van. És ami még nagyon fontos itt, hogy az a koncepció, hogy maga az okos otthon központ gyártója hivatalosan támogat bizonyos kiegészítő gyártókat, de ez a platform már akkorára nőtte ki magát, hogy már egyes okos otthon kiegészítő gyártók saját maguk garantálják a kompatibilitást ehhez a központhoz. Ergo eljutottunk arra a pontra, hogy egy okos otthon telepítő megbízhat ebben a rendszerben, mert ott van mögötte az okos otthon központgyártó, mint ugye a szoftveres ökoszisztémának a fenntartója, valamint az alá be lehet sorolni más gyártók közvetlen fejlesztéseit, amik pedig kompletté teszik ezt a megoldást. Jó, és akkor a központunk ugye telepítői oldalon megvan, ezen kívül pedig Z-Wave-es vonalon AEOTech és Qubino modulokkal, kiegészítőkkel, termékekkel foglalkozunk, Zigbee-s vonalon pedig szintén ugye már az említett Aquara, Inner, Friend és a Gledopto. A jó Gledopto, ami szintén egy világítás technikával foglalkozó gyártó, LED-vezérlők, kültéri világítótestek, beltéri izzók, LED-szalagok, egyebek. Lényegben ennyi. Ja, bocsánat, Plugwise, mint fűtésvezérlés, szintén Zigbee alapon hivatalos támogatással a Humi központhoz. Összességében azt tudjuk elmondani bárkinek, aki nézi ezt a jelen adást, hogy hitünk az okos otthonok terjedésében az korlátlan. Ugyanaz az érzés van bennünk, mint most már idestova 16-7-8 évvel ezelőtt, amikor belefogtunk a vezeték nélküli technológiák népszerűsítésébe, és hát természetesen értékesítési oldalon a kereskedelmébe. Ott akkor 100%-ban még nem tudtuk megfogalmazni, hogy mire számítunk, vagy mit várunk, de az biztosan benne volt zsigerileg a mindennapokban, hogy valami óriási nagy dolog készülődik. Kitartottunk mellette hosszú éveken keresztül, majd aztán természetesen a későbbiekben bővítettük a portfóliónkat, és hát a mai napig ez zajlik, de ugye a lényeg az, hogy akkor, ahonnan indultunk, alapját a vezeték nélküli technológiák jelentették. USB-s, meg PCMCI-os kártyák szintjén volt ez a régmúlt. Tudtuk, hogy ez valami hatalmas nagy durranás, és ez is történt, és azóta már hanyadik generációját éljük ezeknek a berendezéseknek. Az iparágak, nem is tudom most már megszámolni, hogy hány iparág az, ami már érintett ebben, most már mindenki ezeket a berendezéseket használja, mindenki vezeték nélkül akar valamihez csatlakozni. Ez az infrastruktúra, ez átszövi a társadalom minden szövetét, és hát jól döntöttünk. Na, az a lényeg, hogy ugyanezt érezzük most az okos otthonok kapcsán. Indulóban van ez a felfutás, jó időben vagyunk ott, nem csak mi vagyunk ott jó időben, mert az egy dolog, jó időben tudott lenni most mindenki, aki ezt nézi, aki a partnerünk most vagy a későbbiekben. Egyértelműen látszik az, hogy a lakosság irányából egy nagyon masszív érdeklődés van, ezen kívül a gyártók 100 000%-kal ontják ki magukból az újabbnál újabb termékeket. Olyan gyártók kezdtek el okos otthon fejlesztésekkel foglalkozni, akik jellemzően a hálózati infrastruktúra fejlesztések irányából jöttek, mint mondom, ugye az iparági szakértők is evangelizálják évek óta ezt, és nem utolsó sorban, aki ebben már mint hogy a hálózati infrastruktúra fejlesztésben valamilyen módon tudást szerzett az elmúlt években, viszonylagosan kis energiabefektetéssel tovább tudja magát képezni, és egy jó szakemberré tud válni az okos otthon telepítés világában. Ráadásul a két terület szinergista módon erősíti egymást, tehát hogyha valaki hálózati oldalról tud valahova bemenni, akkor be fogja tudni vinni az okos otthont, ha pedig okos otthon oldalról keresik meg, akkor be fogja tudni vinni a hálózati infrastruktúrát az otthonokba, de akár cégekhez, közületekhez, bárhova, mert tényleg 5-10 éven belül itt minden egyes folyamat automatizálva lesz. Ez nem kérdés, ez tény. Pont ugyanúgy, ahogy az okos telefonok meg a tabletek otthonról bementek a munkahelyekre, és már munkaeszközként tekintünk rá,
ez most már teljesen átszövi a különböző rétegeit a felhasználóknak. Az államigazgatás szintjén is így működnek már a dolgok. Az a fajta automatizálás és energiahatékonyság elérés, ami az okos megoldásokból jöhet, az nagyon hamar el fog terjedni ezen a szinten is. Már most is nagyon sok megoldást látunk ipari felhasználásban, valamint akár irodai környezetben is. Ennek további bővülését várjuk, és ezek össze fognak érni ezek a dolgok rövidesen, néhány éven belül szerintem. Így van, 2 szó, az egyik ugye a költséghatékonyság, rendkívül fontos, és a kényelem a másik. Az meg ugyanúgy a munkavállalói oldalon is fontos. Így van. A kényelem és a komfort. Úgyhogy ne hagyja ki senki ezt a lehetőséget, azt tanácsoljuk, mi partnerek vagyunk mindenben, ugyanúgy, mint az eddigiekben, ugyanúgy nem csak kereskedelmének, hanem szakmailag is mindenkit támogatunk. Tervezünk egyébként oktatásokat is, tervezünk majd különböző... Kerekasztal beszélgetéseket. Így van, szakemberekkel szeretnénk együttműködni, tervezésben tudunk segíteni, a kivitelezésben is mérnöki oldalról fogunk tudni segíteni, és természetesen az utógondozásában is bármilyen projektnek, de az üzenet az kristálytisztán az. Most van egy belépési pont, hogyha valaki most gyorsan és jól tud dönteni, akkor az sokszorosan meg fog térülni a jövőben ez a fajta energiaidő és esetleg pénzbeli beruházás. Úgyhogy szerintem összességében talán ez egy ilyen jó záró akkord, illetve nagyon fontos. Nem szeretnénk elfelejteni. Aktualitások. Így van. Az egyik az, hogy a hét végén, csütörtökön és pénteken lesz egy Okos Otthon konferencia online. Minden információ az megtalálható lesz itt a videó környékén valahol, vagy sarkokban, vagy leírásban. Ezt sajnos soha nem tudom megjegyezni. És külön apropó és büszkén jelentettem be, hogy Kálmán Gergőt fölkérték az első Okos Otthon konferencián előadóként. Milyen témában? Hát a 2,4 GHz-es spektrumról lesz szó, és hogy azon hogyan osztozik a Wi-Fi, a Zigbee, a Bluetooth és egyéb technológiák esetlegesen. Jó, tehát annak akkor több szempontból is szakmai relevanciája van a mostani partnereink kapcsán. Akit érdekel, menjen, regisztráljon, hallgassa meg, érdekes, rendkívül sok fontos információ lesz, és másodszorban pedig, de semmiképpen nem utolsó sorban elindítottunk egy podcast csatornát, szintén Okos Otthon témakörben, Okos Otthon Labornak neveztük el ezt a podcast csatornát. A Gergővel minden héten egyszer fogunk jelentkezni, az összes, nagyjából majdnem az összes elérhető podcast felületen keresztül, és az Okos Otthon témakörét boncolgatjuk egészen a kezdetektől a végéig, tehát A-tól Z-ig, szabványok, felhasználási területek, gyártók, résztvevő nagy cégek, platformok, ökoszisztémák. Mi okosítható. Szóval, hogy ez egy iszonyatosan nagy terület, amit szó szerint valószínűleg tartok, hogy évekig fogunk tudni boncolgatni, nem csak azért, mert önmagában széles a terület, hanem azért, mert folyamatos fejlődés van benne, tehát mindig lesz miről beszélni. Remélem, hogy sikert fogunk elérni ezzel, mi töretlenül fogunk ebben részt venni és osztani a tudást, amennyire csak lehet. Ez is csak azt bizonyítja, hogy borzasztóan hiszünk ebbe az egészbe. Bízunk benne, hogy meggyőztünk másokat is erről, jó indulat vezérel minket és jó szándék. Üzleti sikereket kívánunk ezen a területen is minden egyes partnerünknek, és nagyon köszönjük, hogy végignéztetek bennünket. Így, sziasztok! További szép napot, hello!